Abszolút összekötő kapocs. Egyként gondolkozunk, egyfajta értékrendben hiszünk, mint vallásilag, politikailag, érzelmileg. Talán a leginkább fájóbb az a barátaimnak az elvesztése volt. Három barátom halt meg egy autóbalesetben. A Mandiner karakter vendége Papp Máté Bence, akiről a legtöbben csak úgy hallottak, hogy ő Tóth Gabi új szerelme. Ideje tehát jobban megismernünk. Ugye a te szüleid ezer szállal kötődnek a néptánchoz. Volt egy olyan pillanat az életedben, amikor úgy volt, hogy te nem leszel néptáncos? Igen, volt. Többször is volt. Ez nagyon kettős érzés, mert ugyanakkor az egész hivatásomat köszönhetem a szüleimnek, de valahogy így fiatalon, tinédzser koromban engem is elvitt a városi lét, a modernitás, az, hogy ez gáz, amit csinálunk, a néptánc, meg hogy ez annyira nem trendi. És akkor én akkor fociztam egészen az érettségi előtt tizedikig, olyan ötödikes koromban kezdtem, a táncot azt előbb, azt ilyen óvoda után, de a focit azt nagyon szerettem, mai napig szoktam hobbi szinten, és ott el kellett döntenem érettségi előtt, hogy foci vagy tánc, és akkor ott majdnem a foci mellett döntöttem, de örülök, hogy nem így alakult. Mit ad az embernek a tánc, a ritmus? Hát szerintem mindent. Mert a mozgásban benne van. Ugye maga a tánc, az a mozgás és a zene kapcsolatából jön létre, ami igazából mi vagyunk, tehát egy ilyen belső érzelmi világot tudunk kifejezni a mozgásunk által, szerintem ez a tánc. És ebben megismerheted önmagadat, a másikat, az egész életet. Ritmus az egész világ, szoktam mondani. Szóval Ez egy nagyon fontos dolog. Ugye mondhatjuk azt, hogy egy szubkultúrának volt a szereplője, de azáltal, hogy Tóth Gabi megjelent az életedbe, hát bekerült egy másik körbe. Emlékszel arra a pillanatra, amikor először érezted, hogy ez több lesz, mint munkakapcsolat? Alapvetően teljesen munkakapcsolatnak indult, sőt, amikor legelőször találkoztam a Gabival, akkor azt mondta, hogy én utálom őt, mert annyira merev voltam, és annyira, én meg igazából nagyon izgultam, mert nagyon, nagyon pedásan, nagyon jól akartam tanítani őt mozdulatokra, és lehet, hogy kicsit, nem tudom, szárazabb voltam, vagy hidegebb, de abszolút így indult az egész. És akkor volt egy lelki társ kapcsolat, tehát amikor elkezdtünk beszélgetni, akkor azt éreztük, hogy így értjük azt, amit a másik mond, és azért egy hullámhosszon vagyunk. De mind a kettőnknek volt egy olyan kapcsolata, amit erről még nem beszéltünk, csak hogy valahogy éreztük szerintem, hogy le kell zárni. Ugye abban a pillanatban, hogy kiderült, hogy ti együtt vagytok, hát a bulvár összekente a eddigi munkásságot, mondhatjuk, hiszen a fricska kifejezés is egy ilyen negatív felhangot kapott, és ugye a gúnyolódás tárgyává vált, és hogy élted meg? Ezt a részét amúgy megmondom, hogy szerintem kicsit rosszul, ahogy hogy a fricska szót az tényleg kapott egy ilyen negatív utóragot, vagy ilyen értelmezést. Aztán egy kicsit kellemetlen volt, de úgy igazán úgy vagyok vele, hogy mint szokták mondani, minden csoda három napig tart, hogy ez is csak öregbíti, hogy az ember alázatos, és az ember a saját munkájára figyel, arra, amit létre akar hozni, értéket, akkor ezek le fognak peregni. De az le tud peregni az emberről, hogy azt olvassa az interneten, hogy a fricskás fiú? Persze, le tudja, mert egyrészt nem olvassa, nem olvasom, másrésztről meg azok a sikerélmények tudják ezt elfelejtetni. A munkád, az, amiért élsz, az a család, az a közeg, az a kis mennyország, amit te létrehozol itt a Földön, és az emberek, akikkel együtt vagy, azokkal együtt, ez nem egy valós dolog, hanem ez egy ilyen médiában kreált, egy ilyen manipulatív, meg nem is azt mondom, hogy manipulatív, hanem nem egy annyira valós dolgot. Mindenki fröcsög össze-vissza, és így nehéz. De amikor téged bántanak, akkor milyen, mi az első érzése? Igazából nem volt ismeretlen az érzés,
mert nekem sokkal jobban fájt, amikor mondjuk a dadogás miatt bántottak. Ezt egy kicsit féltem is mindig interjút adni, mert féltem ettől. És lehet, hogy a jövőben is lesz majd olyan, amikor ezzel majd kifiguráznak, vagy még meg egyáltalán csinálják. Igazából mondom, a legfontosabb az, hogy ez is alázatra tanít. Ez is arra tanít igazából, hogy milyen emberekkel nem akarsz találkozni. Arra tanít, hogy milyen emberek vannak az életben, akiket el kell kerülned. Arra tanít, hogy milyen emberek vannak az életedben, akik fontosak, akik tényleg ott állnak melletted. Mert egy ilyen szituációban is, akiket fontosnak tartottál magad mellett, elpártoltak tőled. És akkor... Sokan voltak? Nem voltak sokan, de azért voltak. Voltak, és nekik is köszönöm, mert megmutatták a foguk fehérjét. Szóval pozitív lelki beállítottsággal kell élni az életet, de nem túlzott pozitív lelki beállítottsággal, mert akkor félre tudnak vezetni. Tehát, hogy kell egy meggyőződésed, kell egy célod, kell egy határozott egyéniségednek lennie, de azért a helyzetek majdnem a legtöbb esetben pozitív lelki beállítottsággal kell hozzáállni. Ezt igazából a szüleimtől tanulom. És igen, féltem ettől, hogy a Gabival való kapcsolatom hírére az egész eddigi munkámat majd azzal fogják bántani. Vagy hát így azzal fogják magyarázni, hogy a Gabi miatt lettem az, aki a... Ez a mai napig egy kicsit zavar, mert nem szeretném. Tehát, hogy azért én előtte is képviseltem valamit, előtte is csináltam valamit, ezek után is ezt fogom tovább vinni. És igen, amúgy elkerülhetetlen, mert Gabi segít, és Gabi már, ha mond egy jó tanácsot, már azzal is nekem nagyon sokat segít, szóval elkerülhetetlen, hogy ő segítsen engem. Én azt gondolom, hogy sikeres emberek mellett mindig van egy támogató ember, és mi abszolút támogatjuk egymást erre a sikerre felé vezető úton. De azért teszem hozzá, hogy azért tiszteletben akarom tartani azért a Gabinak a világát, az értékrendjét. Ő milyen ember magánemberként, Gabi? Hát olyan tűzről pattant kis pillangó. Pillangó? Igen, mert közben van benne egy nagy, hogy is mondjam, teátrálisság, vagy egy ilyen vehemencia, egy kicsit ilyen temperamentum. Ezt gondolom ismerik az emberek. Te nagyon más vagy, mint ő? Nem, szerintem én is hasonló vagyok. Vannak hasonlóságok, vannak különbségek, nagyon sok hasonlóságunk van. Tud Gabiról köztudott, hogy milyen vallásos ember. Ez is egy összekötő kapocs a ti kettőtök életében? Igen, abszolút összekötő kapocs. Egyként gondolkozunk, egyfajta értékrendben hiszünk, mint vallásilag, politikailag, érzelmileg, és tényleg, tehát, hogy nyilván a mi kapcsolatunkban is vannak néha mit tudom, viták, vagy talán kicsit elmérgesednek a helyzetek, mert mindenhol vannak, de ugye a legfontosabb tényleg az, hogy meg tudjuk beszélni, és igazából annyira szeretjük egymást, hogy át tudunk lendülni, és észre tudjuk venni azt, ami a fontos, hogy szeressük egymást. És azt te hogy éled meg 30 évesként, hogy lett egy 4 éves kislány az életedben? Legelőször igazából, mint ahogy a mindent az életemben, ilyen nagyon jó lendülettel el tudtam még kezdeni. Nem félek soha ezektől a kihívásoktól. Tényleg ez úgy mindig igaz volt rám. Ugye kos vagyok, tehát ez a fejjel, mert neki megyek a falnak, aztán utána gondolkodok. Szóval legelején abszolút nem, meg alapvetően is a Bármados Református Gimnáziumban 1-től 12-ig minden osztályt tanítottam. És ott hasonlít, ugye Hanni nagyon hasonlít az elsősökre, és hát ők nagyon cukik voltak, és igazából óvodásokkal is foglalkoztam azelőtt egy fél évig, szóval igazából úgy megvolt az a módszer, vagy fajta hozzáállás, hogy hogyan viselkedjek, vagy hogyan közelítsek, hogyan vigyek el vele egy ilyen kapcsolatot. Hogy tekint ő rád? Mit érzel? Hát szerintem egy megbízható barát. Sokféleképpen hívott már. Én azt szeretem, hogyha úgy hív, hogy Máté. Hogy hívott még? Máté bácsi. Azt olyankor inkább nem. Mi az, amik a nehézségeken túl tudnak téged tolni?
Szerintem, amikor nagyon össze vagyok törve, vagy az egész életemben, amikor össze voltam törve, akkor mindig azt csináltam, hogy zenét hallgattam. Engem a népzene, a hajnalik, azok a keservesek, vagy hogyha adott esetben, de általában ugye negatív élmény miatt voltam lent a padlón, akkor mindig a zene segített. Tudsz mondani példát? Mármint zenére? Negatív élményre. Hát igazából talán a leginkább fájóbb az a barátaimnak az elvesztése. Volt három barátom halt meg egy autóbalesetben, és hát ez nagyon kellemetlen volt. Akkor utána egy pár hétig nem is ismertem magamra. Igazából a nappaliban ültem, és így szorítottam a szőnyeget, és zokogtam, és sírtam. Vétlenek voltak a balesetben? Hát felhajtottak egy lehajtóra. Uh-huh. És annyi, hogy haton ültek az autóban. Uh-huh. És én akkori legjobb barátom volt a sofőr. Az ő élete is teljesen megváltozott, ami szintén egy borzasztó trauma volt így feldolgozni, látva ezt az egészet. De ami a legborzasztóbb az volt, de tényleg ami a legborzasztóbb, hogy a családokat, a környezetet, a barátokat mennyire megviselte ezt az egész. És valahol itt én valahogy mindig, nekem mindig ez volt nagyon fájó, tehát az élő embereknek a szenvedése az ami teljesen érzelmileg engem is kompromittál. És valahol Gabinál is ez fájt talán a legjobban, hogy nem is az érdekelt, hogy engem velem mit csinálnak, hanem hogy mennyi minden bántást kap a Gabi. És ezért ez egy nagyon, nagyon nehéz időszak volt nekünk. De volt? Én azt gondolom, hogy volt, mert most így igazából túl vagyunk azon a nehezén, hogy mi volt, és most már csak a jövőbe tekinthetünk, adja az ég, hogy működhessünk, hogy csináljuk azt, amit akarunk, hogy szerethessük egymást, hogy létrehozhatunk közösségeket, létrehozhatunk egy tábort, taníthatunk gyerekeket. És, ja. Gabi, hogy táncol? Mert azt, hogy énekel, azt tudjuk. Hát a Gabi szerintem ő bármibe belefog, azt szerintem jól csinálja. Tehát ő egy annyira magas rezgés számon vibráló jelenség, hogy az ő, nem tudom, kiállásával, talpra esettségével igazából bármit meg tud csinálni. Nagyon el tudja adni, szokták ezt mondani, és ez nagyon igaz rá. De valahol meg nagyon jól, azért tudja jól eladni, mert nagyon jól ráér ez a dolgokra. Nagyon jól táncol, tehát hogy ezelőtt is ugye neki már volt egyfajta néptánc tudása, sőt latin tánc tudása is volt, szóval inkább néha nekem kell felkötnöm a gatyát. Nem csak néptáncot táncolunk, néha latint is, ott azért fel kell kötnöm a gatyát, de hát ez ilyen. Hogy érzed, mi lesz veletek? Én most azt látom, hogy megleszünk. Tudjuk, hogy te kiskorodban dadogtál elég súlyosan. Ez hogyan érintett, ez hogyan élted meg, főleg úgy, hogy olvastam, hogy ezért kigúnyultak és bántottak is téged. Ez egy nagyon érdekes dolog. Szerintem én mindig is hálás leszek ennek, mert érdekes, de az életem sok terén volt az, hogy nagy sikerélményeket éltem át, és olyankor sokszor elmondják azt, hogy hogyan dolgoz fel egy traumát, egy negatív élményt. De arról kevesen beszélnek, hogy hogyan dolgoz fel egy nagy sikerélményt, hogy azt hogyan kell feldolgozni, és mi ezt igazából így ilyen kis kvázi vidéki gyerekekként így nem nagyon tudtuk, hogy hogyan dolgozzuk fel. És én is volt olyan év, amikor én szerintem keményen nagyképű voltam, amely kicsit elszaladt velem a ló. És ez az életem tehát hogy minden egyes idejében előfordult néha-néha, a dadogás, az meg mindig egy ilyen pofon volt. Hogy vegyem észre magam, vegyem észre azt, hogy mi a valóság. És egy kicsit szálljak le a magas lóról. Olyankor mindig egy ilyen alázatra tanított nekem a dadogás, és ezért nagyon hálás vagyok, mert sokkal nagyobb empátiával is rendelkezem ezáltal, sokkal jobban meg tudom érteni más beszédhibás testvéreimet is, de viccet félretéve, akár hogyha látássérültekkel, de igazából foglalkoztam már hátrányos helyzetű
gyerekekkel is, ott is ez így valahogy így könnyebben feldolgozza az ember, mert tudja azt, hogy te is léphetsz igazából ebbe a cipőbe, vagy neked is ez dobhatta volna a gép. Azt is olvastam valahol, hogy a Fricska táncegyüttesnek a neve, az valójában egy fricska, mert hogy a iskolában sok gyerek, hát azt is gúnyolta, hogy te néptáncos vagy, mert furcsálták, és hogy ezért született meg a fricska, és azért született meg a fricska, a ritmusos fricska, hogy ezzel bebizonyítsad, hogy a néptánc az valójában sokkal több annál, mint amit ők gondolnak. Igazából inkább ez, talán a ritmus nélkül. A ritmusos, nem tudom, vegyület vagy adalék, az később fertőzött meg minket. A legelőször azért tényleg mi autentikus néptáncot táncoltunk, csak egy ilyen modernebb köntösben. És igazából ebben van egy fricska, egy csavar, egy ilyen meglepetés, vagy valami meghökkentés, hogy a néptánc az igenis lehet menő a 21. században is. Én azt gondolom, hogy amikor én voltam fiatal, akkor talán volt egy mély ponton, és amit te is mondtál, inkább az iskolában azzal találkoztunk, hogy kifiguráztak a néptánc miatt, akkor még nem nagyon volt fricska, az még ilyen általános iskolában volt, és akkor, hogy kinek mi a kedvenc hobbija, és akkor a néptáncnál akkor mindig a csőgatás meg a hujjújújú ment, amit nem értettem, mert én meg nem így szocializálódtam a néptáncban, ott nagyon kemény, mély érzelmek rejtőznek. A néptánc az mennyire alkalmas arra, a magyar néptánc mostani állapotában, hogy az ország imást emelje. Ugye az íreknél Michael Flatty az ír néptáncot nagyon magasra helyezte, vagy mondhatjuk Andrea Bocellit az olaszoknál, aki az olasz operát helyezte magas polcra, hogy te látod-e a potenciált a magyar néptáncba, hogy az ország imást tudja építeni? Ez abszolút, sőt, igazából ezt már akkor is láttam, amikor még nem is nagyon tudtam táncolni, mert láttam, hogy milyen érzelmi világot képvisel, és ez egy ilyen egyedülálló, azt gondolom. Más néptáncok, más népeknek a táncában is benne van ez az érzelmi világ, de a miénk annyira gazdag és annyira széles körű, szoktuk mondani, hogy néptánc, néptánc nagy hatalom vagyunk mi a világban, tényleg a kínai kultúrával lehet összehasonlítani, annyira részletgazdag a magyar néptánc kultúra, népzene kultúra. Szóval ez abszolút lehet bővíteni, és lehet olyan népszerűvé tenni, ahogyan Michael Flatty az ír néptáncot. Igazából mi is ezen az úton indultunk el, ezért csináltunk egy világrekordot, hogy valahol mérhető legyen az, amit mi csinálunk. Ezért mentünk a Britain's Got Talentbe, hogy eljutassuk a világnak, hogy van ilyen is. És azért hozzá kell tennem, hogy legelőször nem a saját csapásainkat csináltuk, mint most. Mert most a csapásoknak a nagy részét, kb. A 80%-át én találom ki. Egy az saját kútfőmből meghalmoz zenét, a népzenét, popzenét, klasszikus, tök mindegy, valamiből is inspirálódok, mozdott világ, és jön valami érzelmi világgal, hangulattal, nagyon sok minden összetevődik ebben. De hogy alapvetően autentikus tánc az is, amit a Britain's Got Talentben táncolunk, csak trikóban vagyunk, és ez leginkább a Marossápot, aki cigány táncoknak a világát közvetítik, és mennyi minden ritmus, gazdagság, gyorsaság, erő, vehemencia van ebben a dologban. Már akkor, már 2005-ben is, amikor volt egy ilyen cigány csapat, a Roma Fest, és bemutatta ezt, már akkor eszméletlen siker volt. Olyan sikere volt, hogy így nem láttak még ilyet az emberek, de az a durva, hogy nagyjából mi sem. Pedig hasonlót azért már láttunk. És akkor igazából ők azért inspiráltak keményen, hogy ja, igen, ez nagyon menő lehet, ebbe van kraft, ezért érdemes elhivatott lenni és leélni egy ilyen csodás munkáért az életed. Most azt tervezzük, hogy nyáron, július 15-től 21-ig Pomázon szervezünk egy a ritmusunk, összetartozunk című tábort gyerekeknek. Hát egy ilyen ifjúsági tábort és egy gyerektábort, így egyszerre szimultán megy a két dolog. Az ifjúsági tábort azt mi vezetjük a Gabival, a gyerektábort azt meg a kis László Vidor kollégám a Fricska táncjüttesben fogja tanítani. És hát igazából itt ugye napi két néptáncos edzést fogunk tartani. Ezek előtt mindig lesz egy rövid ének a Gabi által és egy rövid ritmusérzékfejlesztés általam.
Tehát ez egy összetett csomag lesz ilyen mozgás és ének kultúrából. Valamint a szabadidős programjaink is nagyon izgalmasak, lovaglás, íjászat. Azért igyekeztünk ilyen hagyományhűbb szokásokat, tevékenységeket belevinni, mint például a nemezelés, a nem tudom, gyöngyfűzés, ugye kellenek ilyen nyugodtabb hangvételű, ami nem mindig az aktivitást igénylő feladatok. És hát este közös táncház, tábortűz mellett közös ének, és igazából az egésznek, a tábornak a célja az, hogy létrehozzunk egy olyan közösséget, ahol tényleg megismerkedhetnek azzal velünk is, személyesen, hogy mi milyen emberek vagyunk, és hogy azzal az értékrenddel, amit mi képviselünk, amit mi megtanultunk a szüleink által, a családunk által, a mestereink által, és tényleg egy olyan közösség, amiben a gyerekek, tehát hogy nem figurázzuk ki őket, mert beszédhibája van, vagy figyelünk ezekre a játszmákra a gyerekek között, tehát hogy tényleg erről sokat tudnék mesélni, hogy hogyan mennek ezek a kifigurázások, meg ezek a klikkesedések. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy nálunk egy ilyen letisztult környezetben, természetközeli légkörben ezt szerintem így egészségesen meg tudják élni, meg egészségesen át tudjuk adni. Hogy hallgatlak, neked a tánc a nyelved, ugye? Hát igen, vagy talán a ritmus. Ritmus? Igen. A tánc nagyon sok van. A tánc az annyira gazdag, hogy szerintem egy emberöltő kevés arra, hogy az ember minden tánc műfajt szépen meg tudja csinálni. De hogy a ritmus világ az egy kevésbé kutatott tudomány, és sokkal izgalmasabb, mert mindenki használja, de úgy valahogy senki nem közelítette meg csak a ritmuson keresztül. Vagy voltak megközelítések, bocsánat, még a Corvinus Egyetemen a szakdolgozatomat a ritmus kommunikációjából írtam, és Platónig visszavezethető olyan szakirodalom, aki elmondja, hogy a ritmus érzékelés, azt nem csak a fülünkkel érzékeljük, hanem egy kognitív agyi folyamat révén is, ami értelmezi ezt a rezgések szintjén. Tehát, hogy itt van az asztal, ez is mozog most, ennek is van egy ritmusa, a rezgések szintjén van egy ritmusa. De ahogyan beszélek, ahogyan lépek, ahogyan alszok, ahogyan tanulok, ahogyan eszek, mindennek megvan egy ritmusa, egy bioritmusa, és szerintem ez egy fantasztikus világ, ez a ritmus filozófia, szoktam így hívni, és a Ritmus Akadémiában valahol ezt a filozófiát, egy ilyen pozitív lelki beállítottsággal, egy magyar néptánc kultúra szeretete hozzáállással akarom létrehozni. Ahol a gyerekek barátságot köthetnek egymással életre szólóan. Hogy most valaki hallgat minket, és látja és hallja ezeket a gondolatokat a ritmusról, hogy mennyit segít. És mondjuk van egy kisgyereke, aki gátlásos, önbizalom hiányos, akkor milyen szavakkal javasolnád ennek a családnak a táncot? Hát gyere és találjuk meg a ritmusodat. Így ezt a szlogent mondanám neki. Igazából volt is ilyen gyerkőc, pont ilyen, nagyon érdekes, mert a Covid alatt elkezdtem online is tanítani, és volt egy szlovák tanítványom, és nagyon bátortalan volt szegény, hát ilyen 4-5 éves lehetett, és nagyon bátortalan volt, de egy per egyben online elkezdtem neki tanítani nagyon egyszerű lépő, tapsos gyakorlatokkal, egy kicsit a mozgás koordinációját fejlesszük, kis forgás, kis játékosság, akkor ezek a ritmus válasz játékaim, amikor én vissza kell tapsolnia, vissza kell adni azt a ritmust, amit én csinálok. És szépen lassan ilyen ritmusterápia jelleggel, ami nagyon fontos része a tempó gyakorlat. Szerintem nagyon fontos dolog a gyereknek megtanulni a tempókat. Hogy lehet gyorsulni, meg lehet lassulni. Szerintem nekem ez tök érdekes, hogy még a focin sem, vagy hát foci nyilván, hogy akkor most sprint, akkor most laza, nyilván a táncban is gyorsabb zene, lassabb zene, de hogy maga a folyamat, hogy az ember ezt tudja ő maga irányítani, szerintem ez egy nagyon izgalmas dolog. Én ezt a Bálmandosban csináltam, ez volt a osztályozás a gyerekeknél, hogy kellett csinálnunk egy tempó gyakorlatot felgyorsítani, meg visszalassítani. Nagyon élvezték. Szerintem nagyon fontos ma
egy gyereknek megtanulnia lassítani, egy kicsit visszávenni, egy kicsit nem csak az, hogy, mert amikor a vastaps is elindul, ösztönösen minden ember gyorsít, és minden ember gyors, amikor táncolunk, amikor egy betanítok, minden folyamatosan gyorsul. Uh-huh. Ezért az a kiváltság, hogy te magad tudod irányítani ezt a fajta folyamatot, legalább a sebességét, szerintem az egy nagyon, nagyon jó képesség. Azt észrevetted, hogy ha a táncról beszélsz, akkor mozog a tested is? Érezhető a szenvedély? Hát köszönöm. Igazából ez ösztönös, néha észreveszem, néha még talán zavaró is, és akkor belé is botlok, és még dadogok, de igen, igen. Szerintem, igen, hát igen. Beszéljünk kicsit a Fricskáról. Hogy látod az együttes jövőjét? Mit tervezte? Hát most terveztünk külföldre menni, akkor tervezünk fellépéseket, táborokat, ez külön a Ritmus Akadémián kívül a bátyám csinál egy óvoda programot, ő is most elindítja az általános iskolai ilyen projektjét, és igazából építi föl ő is a saját módszertanán az iskolát. Én is építem a saját módszertanom alapján a Ritmus Akadémiát, és én azt gondolom, hogy a jövőben egy olyan közösséget, olyan iskolát, egy olyan oktatást tudunk létrehozni, ami egyedülálló, innovatív, modern, ami, ahol a gyerekek tényleg egy ilyen újszerű formában találkozhatnak a néptánccal, a ritmusokkal, és tényleg valahogy be tudjuk őket vezetni ebbe a műfajba. Mert hogy ezt nagyjából így, most nem akarok így nagyképűsködni, de azért azt el kell mondanom, hogy a Marosárpataki cigányok, a mestereim, a Stomp együttes, ezek ilyen zenészek, ilyen kukákon, meg mindenféle, már 50 vagy 60, sőt, már régóta vannak Amerikában is, meg Angliában is, ők inspiráltak azért erre, szóval ezt azért nem csak így kitaláltam, de hogy alapvetően a ritmus zenét, hogy kitaláltam, hogy a testemet használom, mint hangszer, és felismerhetővé teszek egy zenét. Mert a zenének a ritmusát én ellépem, eltapsolom. De úgy, hogy nem használok semmilyen hangszert, csak én csak magamat használom. Ha ezt csinálom, hogy... akkor erről mindenkinek eszébe jut a We Will Rock You a Queenből. Vagy ha nem is mindenkinek, de mondjuk az esetek tényleg majdnem 100%-ában. És innen tovább menve, ha azt csinálom, hogy... ez meg talán kicsit kevésbé, de a gyerekek számára biztosan majd mindenkinek is, mert ez meg a Believer című szám az Imagine Dragonsnak. És még folytathatom tovább és tovább, nem csak a pop zenei világban, hanem az akár az R&B-ben is, akár külföldi, magyar, klasszikus zenei világ, néptánc zenei világnak a ritmusait ugyanúgy át lehet venni, és ezt a fajta folyamatot, módszert, ezt én képviselem, ezt én csinálom. És azért szeretném ez egy olyan műfajjá kiépíteni, ahol majd az én iskolám és a bátyám így iskolája ilyen pozitív lelki beállítottsággal versengenek egymással. Nagyon, nagyon izgalmas terveink vannak ezen a téren. Szerintem ez egy nagyon király műfaj, hogy a testedet használod, mint egy hangszer, és fantasztikus önbizalmat ad, egy olyan pontosságot ad, ami igenis átültethető a valódi életben, hogy pontosabban csináld, pontosabban érj oda, kelj fel, oszd be az idődet, itt is a ritmusokon, a zenén keresztül hogyan osztod be a mozdulatot, erről szól. Szóval valahol szerintem ez ilyen kapcsolódásban van egymással. És tényleg ebben az iskolában, amit majd a nem túl távoli jövőben képzelek el, ott nem csak néptáncot, nem csak ilyen ritmusfoglalkozást, hanem latin táncokat, zenét is tanulhatnának az emberek. Szóval valahol egy kicsit hasonlít ez az egész koncepció arra, amit a szüleim létrehoztak a Csángó Fesztivállal. Ott is egy zenész tábort hoztak létre először, utána tánctábort, különböző mestereket innen-onnan elhívtak, és én is valahol ezt szeretném, hogy itt ez egy olyan szakmai, elhivatott és nívós szint oktatási módszer legyen, amire büszkék lehetnek a magyarok, és azért úgy mindenki. Mert hogy ez innen jön, tehát ez a mi kultúránkból jön ez a fajta ilyen ritmus tánc. Visszatérve a Gabi Valló kapcsolatodra,
pár nappal ezelőtt az Instagramon volt egy félreérthető bejegyzése, hát sokan már akkor kiáltottak, hogy hát akkor biztos jön a baba. Egy tök jó, ebből semmit nem... Értettem, hogy ebből semmit nem reagáltam, vagy... Akkor semmi alapja nem volt. Ebből semmit nem vettem észre. Alapja talán annyi van, hogy a családon belül valakinél jön a gyerek. Ennyit mondhatok szerintem. Nem nálunk. Még. Máté, nagyon szépen köszönöm, hogy kicsit közelebbről is megismerhettünk. Hát én is köszönöm.